A másik dolog, én nem tudom, milyenek ezek a magyar hölgyek, én Hun vagyok Hun, én ez az Attila. Itt nálunk vannak ilyen féleszűek, az imám szokott néha beszélgetni velem erről, az ajatollak, igen, itt van a Khomeini ajatollak, de az nem Iránban van, itt van, jó, és velem szokott beszélgetni. Vannak ilyen hölgyek, akik csak azért hajlandók közösülni, párosodni, hogy csak gyerek megtermékenyítés miatt. Mi a Khomeini ajatollakkal erről egy külön ilyen konferenciát tartottunk a könyvtárba, hogy nem tudom, mit csinál az elmebetegekkel, jó? Én nagyon támogatom a magyarok családvállalási problémáját, meg minden. Tehát nincs ezzel probléma, csak utána ne nekem rényáljanak, hogy mert megjött ez az amerikai picsa, ez a Hun, aki úgy, ahogy tud magyarul, és utána meg elmagyarázta, hogy hogy elsiettük, meg stb. Stb. Aztán vannak ilyen másfajta hölgyek, ilyen össze-vissza rumorokat hallottunk csak, hogy a Gézától van gyereke, de elment szeretőt tartani a Pistához 4-5 év. 4-5 évre, ott ért 4-5 évig, most vissza akar menni a, mit tudom én, az Ábelhez. Legyenek már buják és zsoltok, a jó Isten megáldja önöket, jó, hogy finoman. Hogyan nevelnék már más gyerekét? Vonzódnak más gyerekéhez? Én szoktam itt mórikázni ilyen kisgyerekekkel, de csak úgy, mit tudom én, 10-15 percig. Kell a faszomnak, még a végén nyakamba varják őket. Én nem nevelem más gyerekét. Ők csak úgy nevelgetik más gyerekét? Nekem a buják és zsoltam elsz a... Nekem gyerkesülő nem kell. Mert én beszélgettem vele, miután elvált a Dominótól. Nekem egy gyerekesülő, nem tudom más gyerekét szeretni. És én nagyon, de így el vagyok velük. Tehát úgy, mint gyerekek, így nem vagyok velük ellenséges, de... Én ugyan nem nevelem más gyerekét? Egy. Kettő, értsék már meg, hogyha összejönnek önök mondjuk 16 évesen, vagy 18 évesen egy fiúval, akkor dugnak orba szájba, nem? Ott megértő szülőkre találnak, vagy mi van ott önöknél? Rögtön tehervesnek, vagy mit csinálnak maguk? Mi nem élvezik ki egymást? Már szexet se élvezik? Nem is tetszenek egymásnak se? Kezdve, milyen fiú tetszik önöknek? A biztonsági őrök most nyugodjanak meg, jó? Most én vagyok a biztonsági főnöknél, úgy hívnak engem, hogy én nem vagyok ott a főnök, én a parancsnok, emiatt, de én is fegyveres vagyok, jó? A biztonsági őrök főnöke az nem főnök, azt hívják, hogy parancsnok. Ez a hosszú hajú gyönyörű srác, az Anubis, őt hívjuk úgy, hogy főnök, teljesen más miatt, jó? Tehát a főnök az ez. Mindig azt kell mondani, amikor mondja a Sérdes Attila a diszpécset, nekem azt mondta Balázs Zsóbi a parancsnokom, vagy Vajtonnál van Lajos, jön az egyik, nekem azt mondta a parancsnokom a Lajos. Mit csinálnak magukat? Élvezzék meg egy kicsit az életet. Ezek a szlovákra sokkal sabaközik, ilyen sokkal kiegyensúlyozottabbak, mint önök. Önök ide jönnek, mint az udvari bolond, rohangásznak a csajok. Tudom, a feléből már ki van pakolva ez a női cucca, és nem működnek már, mint nők. Majd alkalmasint fejbe lövöm őket, jó? Mert mint az udvari bolondok rohangásznak itt. Se nem nők, se nem férfiak már, vagy én nem tudom, mi bajuk van ezeknek. Majd az Attilától kérek baseballütőt, mert a részek csak felbe kell baszni, és megdöglik. A többieknél az őrnagyó régiet, majd én lelövöldözöm ezeket, mert nem bírhatom ezt, jó? Élvezzék meg ki az életet. Akkor voltam ebben a fegyverboltban, hogy nyugodt csávók fogadtak, minden rendben volt. A másik helyen a militarisok is nyugodtak voltak. Voltam a térképtárban, ott is egy nyugodt nők voltak, meg férfiak. Én nem, a többieknél, hogy mi van ott ember, én nem tudom, tehát én nem értem, hogy kik ezek az udvari bolond nők, vagy...